Mi az, amit mindig magaddal viszel? Amikor 14 éves voltam, anyukám adott nekem egy nyakláncot rajta egy kis kulccsal. Azt mondta, ez az a sive kulca, ez amíg nálam van, mindig velem lesz. Minden nap hordtam. Néhány évvel később egy buliban voltam, amikor egy srác elkezdett rám nyomulni. Mondtam neki, hogy nem érdekel, de nem hagyott békén. Követett ki a szabadba, és amikor próbáltam elmenni, megragadott. Nagyon megijedtem. A semmiből aztán feltűnt egy srác az osztályból. Látta, mi történik, és közbelépett. Azt mondta a srácnak, hogy hagyjon békén, de amikor az nem engedett, ellökte. A srác megbotlott és beverte a fejét egy kőbe. Nem mozdult. Hívtuk a rendőrséget, és mikor megérkeztek, letartóztatták azt a fiút, aki megmentett. Azt mondták, hogy már van Priusza és próbaidőn van. Próbáltam elmondani, mi történt, de nem hallgattak rám. Azt mondták, vissza kell mennie börtönbe. Teljesen összeomlottam. Másnap meglátogatom. Mondta, ne aggódjak, minden rendben lesz. Nem hitem el. Megmentett, és most börtönbe megy. Levett nyakláncot és odaadtam neki. Mondtam, hogy ez az én szívem kulcsa, és amíg nála van, mindig vele leszek. Mosolygott, és azt mondta, hogy vigyázni fog rá. Pár héttel később felhívott az ügyvédje. Azt mondta, átnézték az ügyet és ejtik a vádakat. A srácot szabadon engedik. Nagyon boldog voltam. Elmentem meglátogatni, ez amikor kiszételt, az én nyakláncom volt rajta. Mosolygott, és azt mondta, mondtam, hogy vigyázni fogok rá.